Sziasztok! Ez megint ilyen szobából jelentkezős videó. Van nekem ugye ez a vizes fenőkövem, ezt már nem annyira használom, de ugye sok használat után ugye egyenletlenné válik a felülete, és ugye be kell szintezni. Többféle módszer van, én a legegyszerűbb fapados módszert alkalmazom, tehát 180-as csiszolópapír, illetve ezt az asztalt én kineveztem tökéletesen egyenes vízszintes felületnek, úgyhogy igazából ennyit kell csinálni, beszintezni. Annyit csináltam még ezzel a kővel, hogy a széleit, ez engem mindig zavart élezésnél, hogy ilyen 45 fokban egy kicsit lereszeltem, hogy ne vágja fel az ember kezét. Ezt már megcsináltam, ez nagyjából le van szintezve. Ezt az oldalát fogom megörökíteni, itt meg is van sérülve egy kicsit. Csak azért, hogy legyen ilyen is. A transzparencia kedvéért mondom, hogy miért nem használom már ezt a követ. Az egyik az, hogy nekem viszonylag gyakran ekcémás a kezem, és nem bírja ezt a vizes élezést, hogy sokáig áztatom a kezem. A másik dolog, hogy ezt a két kést használom leggyakrabban, ezek ilyen 58 HRC körül vannak, szemben mondjuk egy morával, ami azt hiszem ilyen 54-56 körül van. A lényeg az, hogy ezek már nem szoktak megsérülni ilyen normális felhasználás mellett, tehát nem kell az élt javítani. Ezeknek tökéletesen elég szokott lenni egy bőrözés igazából. Úgyhogy ez az oka. Én ezt már nem annyira használom, ezért értem át a csiszolópapíros módszerre, mert a víz nem teszi tönkre a kezemet. Úgyhogy igazából ennyi. Amit tudni kell ugye a szintezésről, ugye ahogy mondtam, többféle módszer van, tehát lehet ilyen gyémántos fenőt venni, szintezőt venni, de én csiszolópapírt használok. Ugye tökéletesen vízszintes felület kell rá, ez lehet egy nagyon vastag üveglap is. Én most az asztalt kineveztem ennek. Ez 180p papír, ez jó hozzá, de aki 100p alatti papírt használ, annak utána rá kell dolgozni egy finomabb papírral, mert a 100p alatti az túlságosan durva barázdákat hagy, nem lesz sima a felülete, ezt ugye meg kell szüntetni. Én a kőnek a felületét van egy ilyen lézervágott fémdarab, ezzel tudom az ablak felé fordítva nézni, hogy átcsüt rajta a fény, vagy nem. Így tudom ellenőrizni, hogy most hol járok a vízszinteshez képest. Ez egy kicsit nehéz megörökíteni, de igazából ennyi. Ezzel szoktam ellenőrizni. És igazából nincs más hátra, hogy be van áztatva a kő. Ugye körkörös mozdulattal oda-vissza. És ezt egészen addig kell csinálni, amíg a huplik el nem tűnnek. Vannak, akik ugye jelölik a völgyeket mondjuk ceruzával, és hogyha a völgy eltűnt, akkor lehet tudni, hogy ki van egyenesítve a felület. Én ennél a kőnél nem csinálom, mert ez nagyon könnyen szinteződik, tehát egy pár húzás, és már kopik is a felülete. Úgyhogy igazából ennyi. Csak gondoltam, hogy megörökítem ezt is, mielőtt elrakom a követ. És akkor elkészült a dolog. Próbálom így mutatni, hogy ilyen letöréseket csináltam minden élre. Itt ezt a kis sérülést itt nem tudtam kiszedni, ez túl mély. Ugye a csücsköket is lereszeltem, mert nem szeretem, hogyha belehasít dolgokba. Itt is van egy kis sérülés a kövömön, de ezt leszámítva sikerült kiszintezni. Ugye többször ellenőriztem a lézervágott vassal. Most már vízszintes mind a két oldala, lehet is használni, de ahogy mondtam, én most egy ideig ezt nyugalmazni fogom. Úgyhogy köszönöm a figyelmet.